Camino de San Salvador. Egyike Spanyolország kevésbé ismert, de annál különlegesebb zarándok útvonalainak. Hegyi ösvények, apró falvak, mély völgyek és magas csúcsok hálózata köt össze 125 kilométeren át két spanyol várost, Leont és Oviedót. Egyike azon kevés utaknak, amit még egymagad, tömegek nélkül járhatsz be. Az elkövetkezendő 5 napban mi is ezt fogjuk tenni, életünk első közös zarándok útján. Egy zarándokút megkezdése előtt azonban még akad néhány elintézni való. Az első és legfontosabb dolog, a Leónba való időutás után már csak az igazán nehéz dolgok maradtak. Elfoglalni a szállásunkat a főtéren, annyi cseresznyét enni, amennyi csak kijön 4 euróból, beszerezni az zarándokút leveleket, na meg vele együtt az első pecséteket, és talán a legfontosabb, megcsodálni a Leóni katedrálist. Az első napunk reggelén is innen kezdtük meg utunkat egyenesen észak felé, a 125 kilométerrel lévő Oviedo városa irányába. Nem tartott soká, hogy belefussunk az első zarándokba, de mint hamarosan kiderült, az ő útja másfelé vezet, mint a miénk. Zacskostól is videózlak. A város gyorsan magunk mögött hagyva nem sokára kis ösvényeken találtuk magunkat a Bernesga folyó partján. Akkor még nem is sejtettük, de az első napot kisebb-nagyobb megszakításokkal végig a partja mentén fogjuk megtenni. Nem tartott soká, mire a partmenti erdőt először kertek, majd egy kis falu váltotta fel. A nap első megállóján a reggeli mellé kaptunk egy újabb pecsétet, és egy kitűzőt is. A falu végén még egyszer rá akartunk tölteni a kulacsainkra, ez azonban nem bizonyult annyira egyszerűnek. Utunkat ezután egy vidéki tájon folytattuk, és itt pillantottuk meg először a távolban azokat a hegyeket, amiken hamarosan majd át kell kelnünk. Egy Camino lévén az ösvény mentén számos apró, fákon elhelyezett szentéllyel találkoztunk. Nem sokkal ezután botlottunk bele egy postaládába, ahol a sok zarándok írása mellett szemet szúrt Armin üzenete, amit aznap írt. Néhány óra múlva zarándokszálláson pedig személyesen is megismerkedhettünk vele. Nem igazán lehet leírni azt az érzést, amikor úton vagy, és csak a 2 lábadra számíthatsz olyas valakinek, aki még sohasem csinált ilyet, de a Camino erejét nem lehetett figyelmen kívül hagyni. Én úgy éreztem, mintha hazatérnék, Nóri pedig ekkor kezdte sejteni, hogy mekkora hatásra is lesz rá ez az út. Kisvirág. Egy biztos, ilyesfajta nyugalmat és felszabadultságot csak is az út képes adni.
Minden szépség ellenére a Camino továbbra is egy nehéz fizikai kihívás, és a nap végére a mi energiánk is kezdett a végére járni. Fáradtan, már aszfalton lépkedve értünk bele Roblába, ami gyakorlatilag az utolsó város az elkövetkező 80 kilométeren. Az aznapi szállásunkra beérve már csak egy dologra maradt erőnk. A Camino egyik legnagyobb előnye, egyben a hátránya is. Mivel az aznapi táv adott, nincs sehova sietned. Kelhetsz te hajnalok hajnalán, vagy jóval napfelkelte után, ugyanúgy meg kell küzdened az akadályokkal. Így hát mi ennek tudatában egy már túlságosan lassú reggel mellett döntöttünk. Bőven fél 11 fele járt, mire beértünk a következő faluba, ahol megreggeliztünk. A második nap is könnyedén indult, eddig szinte végig síkterepen haladtunk. Csupán néhány szírt próbálta a tudomásunkra adni, hogy ma azért még a java hátra van. Nem sokra rá beértünk az utolsó faluba, ahol egy kútban kellően felfrissültünk. Már vagy negyed óráján hűsölhettünk benne, mire rájöttünk, hogy valamiért itt tilos lábat mosni. Örülök, hogy megfekszik az egyetlen szobát. Innen viszont már nem volt megállás, egy jókora hegy állt közénk és a célunk közé. A Camino de San Salvador rövid hossza ellenére egyike Spanyolország legnehezebb zarándok útvonalainak. Hiába viszonylag rövidek a napi távok, a folyamatos és bőséges szintkülönbségeknek köszönhetően így is legalább annyira megterhelőek, mint más útvonalak legkeményebb szakaszai. A San Salvador további különlegessége, hogy gyönyörű tájai ellenére nagyon kevesen vállalják be. A francia úti negyedmilliós forgalma mellett ezen az útvonalon évente csak 1500-2000 zarándok megy végig. Norinak ez az első Caminója, ráadásul ő döntött emellett, és úgy érzem, ennél a hegynél tudatosult benne, mire is vállalkozott. Szerinted mielőtt ültünk le, már megint a földre. Csak nem egy pad. Mindig ezt csináljuk. Mindig 50 méterre múlik egy pad vagy egy kő. A késői kelésnek azért akad egy bőtje. Délután 2-kor a legnagyobb melegben értük el a csúcsot, de szerencsére innen már szinte végig lefelé vezetett az út. Ezennel megérkeztünk utunk legszebb részéhez, beértünk a Leoni hegyek szívébe. Mai szállásunk is egy apró hegyi faluban, az 59 fős Poladora de la Terciában lesz zarándokhtársainkkal együtt,
akiket már előző napról ismerősökként köszöntünk. You okay if you're in the photo? Yeah. Absolutely okay. Egyetlen egy kanál van az egész szálláson. Tökéletes. De majd befogadom. Hát én még nagyon szagú állok. Talán mondanom sem kell, de a harmadik napon sem mi voltunk az elsők, akik elhagyták a szállást. Mire az első kilométert megtettük, a többiek valószínűleg a táv felén is túl voltak már. Nem mintha úgy annyira siettünk volna. Oké, virágocskák. A faluval a hátunk mögött lassan bandukoltunk hegynek felfelé. A mai nap reggelén érjük el egész zarándoklatunk legmagasabb pontját, 1600 méterig vezetett utunk. Nem igazán tudtuk elhinni, hogy egy ilyen gyönyörű tájon sétálunk, és rajtunk kívül egy lélek sincs itt. Vagyis majdnem. Ezután a felfelé tartó szakasznál jóval hosszabb lejtőn ereszkedtünk alá a völgybe, ami néhol a keleténél kicsit lassabban ment. Stabil. Mindegyik stabil. Nyugodtan léphetsz a nagy kövek felé. Hozzá. Na, kussolj, de megyek. Segítek? A völgybe leérve lassan újra megjelentek az ember nyomai, és a kószatehenünk barátai is előkerültek. Szinte pontban délre értük el a nap első megállóját, a Pajares hágói éttermet. A hely az elképesztő panorámája mellett egy másik jelentőséggel is bír. Itt hagytuk magunk mögött Leont, és értünk be Asztúria tartományába. Ezennel a táv felét teljesítettük. Mondhatnám akár, hogy a nehezén ezennel túl is vagyunk, de ez nem teljesen fedné le az igazságot. Innen egy elképesztő meredek szakasz következett, ahol ráadásul jelzések sem voltak mindenhol egyértelműek. Találd ki! Több órán át tartó ereszkedésünk a völgybe sokkal megterhelőbb volt, mint a reggeli hegymászás, és minden lépésünkre nagyon oda kellett figyelni. Azt videózod, hogy bénázok. Mondjuk itt pont jó az út. Ezért álltam meg itt. A patakot elérve sem adott azonban sok pihenőt az út. Ó, de jó. A nap zárásaképp még egy utolsó emelkedő választott el minket a szálláshelyünktől. Lehagy a nő. Nem bírom utolérni, pedig már elmegyünk, hogy 16 kilométer óta így föl le. Mai nap az durva, de basszus meg is előszegynek fölfele. Hát nem hiszem el. Egy hosszú, de annál tartalmasabb nappal a hátunk mögött értünk be Llanos de Somerónba, ahol egy család látott vendégül minket és zarándoktásainkat egy fantasztikus házi vacsorával.
This looks like Elég rá neked? Vagy még kibontsuk? Benne lesz. Bye bye. Gracias. Thank you very much for Thank you. everything. Bye bye. Gracias. Ami fölment, annak egyszer le is kell jönnie. Tegnapi fáradozásaink gyümölcseként a 4. nap reggelét egy hosszú, lankás és őszintén az eddigiek után rendkívül jól eső lejtővel indítottuk. A táj az előző napok kopás szírtjei és havas csúcsai után kezdett újra megszelídülni, és a hágok és hegygerincek helyett ma már erdőkön, dombokon és elhagyatott tanyákon keresztül vitt az utunk. Ekkora már rutinosan tettük meg a távokat, osztottuk be az erőnket, és kialakítottunk egy ütemet. Közel 80 km után úgy éreztük, hogy tisztában vagyunk a hátralevő akadályokkal, de erre az út hamarosan rácáfolt. Valaha Spanyolországban jártok. Ezt vegyétek meg. 4 napja cipeljük, és nem törnek szét ezek zapszeletek. Csokisak, nagyon finomak, nagyon crunchy, hogy rá van írva. Legjobb. Köszönjük, Nóri. Ha gázat nehogy beleragd. A mai nap a 18 kilométerével és viszonylag egyszerű terepével úgy tűnhetne, hogy megváltás az előzőek után, de furcsa módon itt kellett a legnagyobb kihívással szembenéznünk. A 4. napra lett úrrá rajtunk a fáradtság, és Nóri lábán ekkorra nem is egy, hanem 3 vízholyag is kialakult. Az eddig sem túl gyors tempónk végtelenül lelassult, és minden lépés kezdett borzasztóan fájdalmas lenni neki. Hősiesen küzdött, hogy ne kelljen a mai táv vége előtt feladnia, de ez hatalmas erőfeszítést igényelt a részéről. A Camino során először láttam rajta, hogy szenved, és én semmit nem tudtam tenni ez ellen. Minden méterért megküzdött a szállásig, viszont így a holnapi, az eddigi leghosszabb nap teljesítése egyre kétségesebbé vált. Beragasztottam a lábam. Igen. Az utolsó napra a terv rendkívül egyszerű volt. Felkelni és elindulni minél korábban, majd eljutni odáig, ameddig csak lehet. 32 km volt vissza Oviedoig, és az előző napból kiindulva úgy döntöttünk, meglátjuk meddig bírjuk, majd onnan a hátralévő távot vonattal tesszük meg. Egy rendkívül nehéz, de ott akkor szükséges döntés volt ez. Kényszerű elhatározásunkat a körülmények is tovább erősítették. Már reggel 7 óta úton vagyunk, de a napsütést egy ködös, borongós idő váltotta fel. A táv első szakasza pedig nem is kifejezetten mutatós, kisebb-nagyobb kihagyásokkal az autópályát követtük több mint 10 kilométeren át, olykor végtelennek tűnő nyílegyenes szakaszokon. A
A sebességünkről sokat elmond, hogy a kockásinges bácsit akármennyire is próbáltuk, képtelenek voltunk a város előtt megelőzni. A hős. Na, jó reggelit. Itt Mierezben lett volna először lehetőség vonatra szállni, de Nóri még nem adta be a derekát. 13 kilométert tettünk meg reggel óta, és még közel 10 kilométer volt a következő lehetőségig, Olyoniegóig. Ahhoz azonban, hogy oda eljussunk, ismét fölfelé kell folytatnunk utunkat. Az autópályától búcsút véve el is indultunk a mai nap első, de nem egyetlen dombját megmászni. A kocsik és a város zaját pedig valami egészen más váltotta fel. Egy kissé továbbra is ködös, de barátságos vidéki tájon értünk fel a tetőre, alig néhány falut érintve, amik csak pár házból álltak. Innen folytattuk utunkat lefelé a végcél előtti utolsó falu irányába, de a döntés igazából már megszületett. A vonat innen már szóba sem jöhet. Akármi is legyen, végigcsináljuk az utolsó 9 kilométert Oviedoig, legyen az bármennyire nehéz. Nóri, mikor ezt nézed, tudd, hogy nagyon büszke vagyok rád. Ha valaki tegnap megkérdezi, biztosan azt mondom, hogy nem fogunk tudni eljutni addig a dombig, amit most épp oly lelkesen mászunk meg. 5 nap, 120 kilométer és több 1000 méter szintkülönbség után már csak ez volt hátra. Az utolsó tetőre felérve még egyszer visszanéztünk a hegyekre, amik egész idáig kísérték utunkat, de magunk előtt már valami más is feltűnt a látóhatáron. Lehetetlen leírni, mit is jelent egy Caminót befejezni, hiszen minden zarándoklat másképp indul, és másképp fejeződik be. Nincs két egyforma ok, egyforma sors, egyforma ember, de egy valami mégis közös mindegyikünkben. Az út, amin haladunk. Mindenki egy céllal vág neki a Caminónak, de a vége közelettével nincs olyan zarándok, aki igazán be akarná fejezni. Az út minden fájdalma és nehézsége ellenére ez egy búcsú. Búcsú az arándokszállások nyikorgó ágyaitól, a reggeliktől, amik jól lakadtak, és minden kuttól, ami szomjunkat oltotta. Búcsú az aszfaltos utaktól és a vízholyogoktól, amiket okoztak. Búcsú hegyektől, tehenektől, társainktól. Búcsú az úttól. A katedrálisba beérve azonban mégsem a szomorúság lett rajtunk úrrá. Kimerültek, megkönnyebbültek, és hálásak voltunk. Hálásak azért, hogy épségben megérkeztünk, hogy szerencsés utunk volt, hogy új embereket ismerhettünk meg, hogy átélhettük mindezt, és hogy végső soron minden pontosan úgy volt jó, ahogy történt. Nem voltunk szomorúak, hogy vége, örültünk, hogy a részesei lehettünk. Zarándoklatunknak igazából úgy sincs soha vége. Hisz tudjátok, ott, ahol egy út lezárul, egy másik elindul.